Köszöntök mindenkit szeretettel! Ebben a videóban arról beszélek, hogy hogyan készülnek az álhírek, mik azok a főbb trükkök és fogások, amiket az álhírek készítői alkalmaznak azért, hogy félrevezessenek minket. Az egyik nagyon fontos trükkjük, az egyik legfontosabb, azt mondják, amit mi hallani szeretnénk. Ez történt például a horvát labdarúgó válogatott esetében is, akik 2018-ban a foci VB-n nem várt sikereket arattak, egészen a döntőig jutottak, és mindenki őket ünnepelte, tehát az álhírek készítői lecsaptak a témára, és azt mondták, hogy oké, akkor találjunk ki róluk valami szuper jót, mert úgyis mindenki szereti őket, akkor el fogják ezt is hinni. Kitalálták azt, hogy ők az összes bevételüket jótékonysági célokra használják. Gyönyörű, szép, nagyon jó hangzik, csak éppen semmi nem volt belőle igaz. Még mainstream médiumok is bedőltek az álhírnek, és egyébként ez volt 2018-ban a legtöbb reakciót kapott Facebookos poszt Magyarországon, egy álhír. Utána persze nyilván leszették ezt a hírt, tehát azért megbízható szerkesztőségek utána leszedik, hogyha hibáznak, akkor beismerik. Következő ilyen kategória, amikor arról szóltak a hírek, hogy Brazíliában erdőtüzek pusztítanak, akkor az álhírek készítői erre is lecsaptak, tehát nagyon ügyesen arra gondoltak, hogy akkor most azt akarják hallani az emberek, hogy esik az eső, közölték is a hírt, hogy esik az eső, jó hír ma estére, és akkor itt sorakoztak az ámen kommentek. Ahol ámen kommentek sorakoznak valamelyik poszt alatt, akkor ott azért mindig gyanakodjunk, hogy ott nagy esetben, sok esetben valamiféle turpisság történt. A következő trükk, amikor a már meglévő előítéleteinkre, félelmeinkre, politikai meggyőződéseinkre épít az álhír, és úgy mondja azt, amit mi hallani akarunk. Ez az álhír például a magyarországi ellenzéki szavazók számára íródott. Ez arról szólt, hogy Orbán Ráhel kizavart valakit a szülőszobáról. Ebből egy komplett álhír, spirál álhír, cunami alakult ki, ami itt nagyon érdekes volt, egyrészt ugye hihetetlen a sztori, tehát nem életszerű a sztori, illetve csak álhíroldalakon jelent meg, ott viszont nagyon nagy számban. De azok, akik annyira gyűlölnek valamilyen politikai oldalt, vagy politikai szereplőt, azok elhiszik a vele kapcsolatos, még egyébként hihetetlennek tűnő híreket is. Ugyanez volt igaz a jiu-jitsus lány esetére, aki jól elverte az olasz migránst, aki megpróbálta kirabolni, akkor, amikor ugye a 2015-ös migráns válság idején terjedt el ez a hír, és itt is már az előzetes meggyőződésekre épített azokra, akik ugye a migránsokat jól el kéne már verni, vagy valamit kéne velük csinálni, nekik készítették ezt az álhírt. Nagyon egyszerű trükköt alkalmaztak, két kép egymás mellé vágva, különböző helyekről lett kilopva. Itt egyébként lebuktató jel még a megbízhatatlan hírforrás, ugye a hírvilág.co, nem hallottunk róla, nem véletlenül nem hallottunk róla, illetve nem.hu-ra végződik, nagyon sok álhír esetében ez van, hogy nem.hu-ra végződik. Honnan szedték a képeket? Nagyon érdekes ezt is megnézni. Az állítólagos olasz jól elvert migráns az egy atlantai lövöldözés áldozata lett, konkrétan egy arcon lőtt rendőr, és a jiu-jitsus lány az pedig egy olasz ruházat és sportruházati webáruház katalógusából lett kiszedve. Ezt a két képet egymás mellé rakták, egy nagyon hangzatos álhírt körítettek mellé, és már az emberek osztották és hitték. Ugyanez volt a trükk lényege, ugyanerre az előzetes meggyőződésekre, előítéletekre épít, amik ugye arról szól, hogy roma fiatalok halálra vertek egy 3 gyerekes magyar anyukát Tiszavasváriban. Ebből sem volt semmi igaz, két kép itt is egymás mellé vágva van. Nagyon hosszú cím van, ez általában álhírekre utal, nagybetűk indokolatlan használata, írásjelek halmozása, ez is mind álhírekre utal, érzelmekre, erősen érzelmekre hat. És közszolgálat.com nevű oldalon volt, ami az álhír oldalak egyike a HVG gyűjteménye szerint. Innen szedték a képeket a Szabolcs Online egyik oldaláról, ez pedig a szatmár.ro oldalról, ahol egy interaktív tábla kezelését mutatja be egy tanárnő, és ezekből az összelopott képekből kreálták ezt az álhírt. A következő ilyen a videók meghamisítása, átkeretezése. Ez a nagyon-nagyon látványos és túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, túl megható ahhoz, hogy igaz legyen kategóriába eső álhír. Ez arról szól, hogy Ukrajnában a helyi farmerek ugye
a bombázások ellenére annyi gabonát takarítanak be, amennyit csak tudnak, a lebombázott búzamezőkön is aratnak, holott valójában ez a felvétel, ez egy búzatüzet ábrázol az Egyesült Államokban. Semmi köze nincsen az orosz-ukrán háborúhoz, de nagyon szépen lehetett vele a hangulatot kelteni. Ugyanez igaz a videó átkeretezése, ugye arról szól, hogy micsoda csoda, és itt a gúnyos hangvétel az mindig turpisságot jelent, hogy Nolan a halott ukrajnaiak, ugye ukránok felélednek a videón, amikor megfújja a szél a halotti zsákot, és akkor kinyúl alóla és megigazítja valaki. Tehát ez fantasztikus, az a fránya szél. Itt ugye megint a gúnyos stílus megjelenik, ami mindig árulkodó jel, tehát hogy Nolan, itt micsoda csalás van, az ugye az ukránok így csalnak, holott egyébként a valóságban ez egy jóval korábban készült Bécsben, klímatüntetésen készült felvétel, ami évekkel korábban készült. Tehát, hogy ilyen könnyű egyébként az embereket átverni és megvezetni, az előzetes meggyőződéseikre építenek. Ez is ugye ebbe a kategóriába tartozott. Ide tartozik a fotók meghamisítása. Ez ugye arról tudósít egy magánszemély Facebook oldal, hogy 112 év után ismét havazott az egyiptomi piramisoknál, és milyen gyönyörű a behozott piramisok látványa. Amikor ezt én lementettem, akkor 250 000 megosztás fölött járt ez az álhír. Így gyakorlatilag semmi más nem történt, mint hogy ezt az eredeti képet kicsit átszínezték, változtattak a tónusokon, hangzatos szöveget írtak köré, és 100 000-ek hitték el. Tehát legyünk nagyon-nagyon óvatosak ezekkel a szenzációs hírekkel, hogyha mainstream médiában nem közlik ezeket a szuperszenzációs híreket, meg megbízható hírforrásokba, akkor azért gyanakodjunk. Tehát, hogyha tényleg havazott volna az egyiptomi piramisoknál, az világszerte hír lenne, nem pedig csak egy magánszemélynek a Facebook oldalán. Tehát ezért nagyon oda kell figyelni ezekre a dolgokra. A következő ilyen trükk, ránk kell ijeszteni, érzelmeket kell kelteni, kikapcsolják a kritikai érzéket. Például ránk ijeszt azzal, hogy blokkolták a csomagunk kézesítését. Lehet, hogy nem is rendeltünk semmit, de azért megijedünk, hogy hát mégiscsak lehet, hogy rendeltünk valamit, csak már elfelejtettük, rákattintunk a linkre, megadjuk a bankszámla adatainkat, és aztán utána tényleg blokkolják a pénzünket a bankszámlánkon. Tehát legyünk nagyon-nagyon óvatosak, amikor valami ránk ijeszt. Ugyanez a kategória, a Mastercard típusú bankkártyát zárolták. Úristen, megkapja ezt az ember, azonnal megáll benne az ütő, hogy úristen, zárolták a bankkártyát, és egyébként ő végig gondolja, én is például végig gondolom, hogy nem is biztos, hogy Mastercard típusú a bankkártyám, de az elején ránk ijesztenek, és akkor ugye azt tesszük, amit mondanak a csalók. Nem szabad sose ezeknek bedőlni, mindig meg kell őrizni a józan eszünket, és számolnunk kell azzal, hogy csalótól kapunk üzenetet, és az ijeszt ránk, amikor valami váratlan, nem várt üzenetet kapunk, SMS, vagy akár e-mailt, nem számítunk arra, hogy jönni fog csomagunk, nem számítunk arra, hogy az adóhivatal ír nekünk, vagy a bankunk ír nekünk, akkor azonnal gyanakodjunk, főleg amikor ránk ijeszt valamivel, tehát legyünk nagyon-nagyon észnél. Illetve valami jó iránti vágyat felkeltenek az álhírek, ez a tipikus nigériai hercegcsalás, amikor valami bődületes vagyonra tett valaki szert, és akkor fel lehet ezt venni, vagy részesedést lehet belőle kapni, persze valami összeget be kell fizetni, ezeknek sem szabad bedőlni. Ugyanezen a trükkön alapulnak ezek a hihetetlen nyereményjátékok, amikor fantasztikus, szuperértékes dolgokat sorsolnak ki, és csak annyit kell tenni, hogy meg kell osztani a posztot, meg lájkolni kell. Egyébként sorsolás nem történik sose, de már olyat is láttam, ahol kamuból valamit kiírnak, hogy nyert valaki, de egyébként soha nem nyer ezeken senki. Irreális, nem életszerű, hogy egyébként néhány nappal ezelőtt létrejött oldal ilyen értékes autókat kínál, és egyébként a helyesírás hibák mindig lebuktató jelek, itt is például gyönyörű BMW E-t sorsolnak ki. Tehát ezekre mindig nagyon figyelni kell, és hogy mennyire életszerű. És van még egy trükk, ami arról szól, hogy megbízható cégek külső megjelenését és logóját másolják le. Itt például a Telekom nevében küldtek egy számlát, és itt ami lebuktató jel, hogy ha más nem, akkor az ékezetek hiánya. Tehát hivatalos levelet sosem kapunk ékezetek nélkül. Tehát mindig a részleteket kell figyelni, és a részletek a legtöbb esetben minden ilyen csalást lebuktatnak.
lebuktatnak, tehát nagyon észnél kell lenni. Ez például a Magyar Posta nevében küldött csalás. A linket mindig meg kell nézni betűről betűre. Itt az elsődleges lebuktató jel az, hogy ennek semmi köze nincsen a Magyar Posta oldalához. Tehát legyünk nagyon-nagyon résen, nagyon észnél, amikor ilyen üzeneteket kapunk. Ez csak néhány példa volt arra, hogy milyen álhírek és milyen félrevezetések vannak. Köszönöm szépen a figyelmet, a többi videóban pedig konkrét jeleket láthattok majd, hogy miből lehet észrevenni az álhíreket, meg a csalásokat.